Vagyok társam, pontosabban szakértő társam, ma is Faragó Richárd. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, reméljük, hogy egy kitűnő mérkőzés. Szabadrúgás jön tehát. De Michelis. Messi váratlanul ott terem és labdát szerez. És megállítja a támadást. Megszerezte a labdát, aztán majdnem ugyanazzal a mozdulattal el is vesztette. Nagyszerű labda. Sete, suta próbálkozás. Át kellett volna tennie a labdát a jobbik lábára, ennyi az egész. Eddig és ne tovább gondolhatta, és cselekedett idejében. Gyönyörűen folyik lábról lábra a labda. Munkában a védelem. Forintos labda. Ügyesen akasztották meg ezt a támadást. Szép szerelés, de nem tudja megtartani a labdát. Jó passz. Eddig reménytelen a támadók helyzete. A várt beadás nem juthatott el a labda a támadókhoz, mert ott volt a védelem. Lehet, hogy pánikba esett, ezért rúgta ki a labdát, vagy úgy gondolta, hogy ez a legjobb megoldás. Kilát egy hátvéd fejébe. Ígérete szöglet volt, de helyén volt a kapus is. Hiába többszörös világbajnok Argentína, a mai összecsapáson meg kell izzadnia a sikerért. Én is azt hiszem, hogy ezen a találkozón... Ez szabadrúgás. Szép passz. Szép passz, megszellőztette egy kicsit a labdát. Mascherano. Sikerült megfékezni az akciót. Samuel Burdisso, aki számíthatatlan Messi a labdával. Egy védő gyűjti be a labdát. Gago. Messi. Szabad labda, de már nem az övé. Márquezé a labda. Ezt tanítani kellene. Gól, tombol a hazai közönség. Egyelőre Argentína a jobb. Szerelni tud. Ez szabadrúgás lesz. Messié a labda. Kiváló átadás. A labda Márqueznél. Mascherano. Határozott közbelépés a kapustól. Rácsavarodik valósággal a labdára a támadó, nem lehet őt leszerelni. Fantasztikus passz. Messié a labda.
Előbb ügyesen szerelt, aztán ügyetlenkedett, nem az övé a labda. Ebből gól születhet. Sarokrúgás következik. Ez les. Legalábbis így látta az asszisztens. Thiago. Kitűnő átadás. A támadásnak ezennel vége. Hála neki. Egyelőre hiába a védő minden igyekezete. Nem tud labdát szerezni. Márquez. Közbelépett épp idejében. A mutatvány miatt a földre került, lehet, hogy valami baja esett. Alakul, a birodalom visszavág, a védelem közbelép. A kiszámíthatatlan Messi a labdával. Messi átjutott a védőkön. Vége a játékrésznek, így döntött a játékvezető. Úgy látom, nem írtál tele egy jegyzetfüzetet az első félidő eseményeivel. Sőt, mi több, nagyon kicsike kis jegyzetet készítettem. Azt hiszem, még ez is túlzás ezzel a meccsel kapcsolatban. Magabiztosságot kölcsönözhet Argentínának az, hogy vezet, amikor megkezdődik a második félidő. Járatják a labdát, várják a lehetőséget. Mascherano. Nem az övé a játékszer, hiába szerelt. Figyeljük a bírót, erre mit lép? A szélről adják be. A védő remekül helyezkedett, övé a labda. Lekapcsolta, és ezzel megállította a támadást. Messi. Eddig nem sikerült őt megállítani, csak viszi a labdát előre. Thiago. Nem hagyta, hogy tovább nyomuljanak. Thiago. Szép passz. Nagyszerűen csípte el a védő a labdát. A védők tisztáztak. Bedobással folytatódik a játék. Mascherano. Jó passz. A szerelés dicséretes, az nem, hogy nem tudta megtartani a labdát. És elcsípte. Ez már a veszett fejszennyele, pontosabban egy elveszett labda. Van helye beadni. Dolgozik a védelem. Samuel. Thiago. Ebből gólhelyzet lehetett volna, de szerencsére tisztázni tudott. Szépen tette. Ügyes, de milyen ügyes? Ezt a párharcot a csatár nyerte. A büntetőterületen belül a labda. Kirúgáshoz készülődik a kapus. Kettős csere, na vajon van-e erre válasza az ellenfélnek? Mascherano. És nem állnak le. Ott van, kérem szépen, ez benn van. Ez már a második gólja volt, nem bírnak vele a védők. Lehet, hogy ott érezte a nyakában a védő lihegését. Nem tudom, miért csinálta, kivitte a labdát a partvonalon túlra. Mascherano.
Jó átadás. Megszerzi, aztán el is veszíti a labdát. Szabadrúgás, egyértelmű. El is végzi rögtön a szabadrúgást. Hát egyszerűbb lenne, ha csak úgy odadnák neki a labdát, mert úgyis elveszi, ha hagyják, ha nem. Bár áttört. Argentin szöglettel folytatódik a mérkőzés. Micsoda fejes! Mellé, ha egy picit beljebb megy. Akkor most gól lenne, kedves nézők! Az ellenfél jöhet. Jó szerelés, övé a labda. Messié a labda. Légüres térben mozog. Benne a gól. A szokásos kép, nem először történik ilyen ezen a mérkőzésen. És a harmadik is bent van. Micsoda pillanatok. No, ezt a Mester 3-as még sokáig emlegetik, az már egyszer biztos, fantasztikusan játszik. Egy újabb góllal alázták meg a már amúgy is porba tiport ellenfelet. Szépen szerezte vissza. Kicsit hálátlan feladat egy vesztésre álló csapatba beállni, de lehet, hogy ez a csereember lesz a nyerőember. Csiribá! Oda varázsolta a lábára a labdát. Hajdú Rodolfo mester, nem volt kétséges, az egész mérkőzés alatt jó volt a csapat passzjátéka. Folyik lábról lábra. És bent van az újabb gól, ez már valójában a kegyelemdöfés. Keményen küzdött a védelem, de vele most nem bírtak. A túlerővel szemben sem adta meg magát, sőt, fantasztikus gólt rúgott. Gyakorlatilag osztálykülönbség van a két együttes között. Egyelőre úgy tűnik, a támadó az ügyesebb. Mascherano. Gago. Messié a labda. Remek átadás. De jól védekeznek. Jöhet a szabadrúgás. De Michelis. Jó szerelés volt, valljuk be. Eddig nincs panasz az akcióra. Kiváló ütemű védekezés. Gólhelyzet. Zörög a háló. Ez már csak amolyan szépségtapasz. Nincs mit ünnepelniük, legfeljebb a méltóságukat őrizhetik meg ezzel a góllal. Szabadrúgás. És a szabadrúgást követően már is folytatódik tovább a játék. Itt a lehetőség. Ezzel a góllal még magabiztosabb a vezetés. Itt az újabb gól, ha eddig nem lett volna egyértelmű, hogy ki nyeri ezt a találkozót. Szerintem eddig sem volt kétséges, ez már inkább a szurkolóknak szól. Szegények talán már unják a középkezdést. Ez így elég egyoldalú meccs. Jól csinálják, szent igaz. Ígéretes passz. Beadás, kapus csemege. Ennyi volt a mai mérkőzés, megvan a végeredményünk. 5-1. Nagyszerű összecsapás volt, látványos jelenetekkel küzdelve, és azt hiszem megérdemelt győzelmet aratott.